4 bajnok. Egy konyhában. Egy teljesen idegen terepen. Sushit készítenek. Azt az információt kaptam, hogy sushiba veretetlenek vagytok. Evésben és készítésben is, ugye Krisz? Főleg az evésben. Főleg az evésben. Nézzük meg, sushi. Mit jelent a sushi? Fogalmam sincs. Nem már, de meg sem próbálod? Hát el tudom mondani azt, hogy ez egy alga, lapba, papírba csavart, rizs, különböző feltétekkel, hogyha lehet így fogalmazni. Ez ugye általában valami tengeri herkentyű a japánoknál jutottam. Szóval sushi jelentése? Passzolom a kört. Passzolod. Harvi? Én is passzolom, Szofi. Szofi? Tipp? Sushi. Sushi. Akkor engedjél meg, hogy elmondjam, jó? Tehát, hogy rögtön egy tanulással kezdjük, jó? Tehát a sushi jelentése az... Mi jelentése? Nem mondtál először. Ez savanyú. Tessék? Ez savanyú. Ez savanyú. Ezt majd szépen összevágjuk. Úgy, Nem, ha ezt nem mondtam. kell. Szerintem ez így jó, ez így mehet évvel. Ez úgy lesz megvágva majd, hogy, tehát hogy oké, csakó. Tehát a sushi jelentése ez savanyú.